Többen voltak olyanok, akik futással zárták az óévet, és fürdőzéssel kezdték az újat. 2022 első napján több mint 200-an vettek részt a Jeges Csobbanás elnevezésű rendezvényen. Idén még napozni is lehetett Orfűn a Pécsi tó partján, a víz azonban alig volt 4-5 fokos. A rendezvényre rengetegen voltak kíváncsiak, akik a partról drukkoltak családtagjaiknak, barátaiknak. Nekem nagyon tetszik, és minden évben megcsinálom, most már 10. évet csinálom. Fejbe kell eldönteni, igazából erre nem lehet készülni. Ez az első alkalom. Amit várok, az jéghideg víz és sok adrenalin, azon túl semmit. Először csak elmerülök, és meglátom, hogy mennyit bírok, és hogyha esetleg megy tovább, akkor úszok. Ez most már az 5. alkalom, igazából zsinórban a 4., előtte volt egy kihagyás. Hát azt várom, hogy rohadt hideg lesz minden évben, de utána jó lesz, kicsit felfrissül a szervezet, meg kicsit így felébredünk a szilveszteri buli után. Egy baráti társaság évindító kihívásából vált 200 fős rendezvényé a Jeges Csobbanás. Novák Péter ötletgazda azt mondja, egyenletesen nyugodtan kell lélegezni, nem szabad kapkodni, megijedni. Több mint 10 éves most már maga a csobbanás, de hát csak pár barátommal fürödtünk a tóba szilveszter másnapján, és én ugye a szomszéd faluba vagyok polgármester, és akkor gondoltam, hogy próbáljunk meg ebből egy ilyen kis rendezvényt szervezni. És akkor ez odáig fejlődött, hogy 20, 40, 70, 100, két évvel ezelőtt 220-an csobbantunk. A tavaly évben ugye elmaradt a Covid helyzet miatt, most idén is úgymond elmaradt, de mivel láttuk tavaly, hogy sokan jöttek ennek ellenére, hogy mi nem rendeztük meg, most gondoltuk, hogy legalább egy kis pogácsával, forralt borral, teával kedveskedünk nekik. De most ez a hivatalos szervezés, hogy előregisztráció, pólót kapnak, hanem csak így aki jött és kedve van, az fürdik. Volt már ilyen jó időnk egyszer, de volt, hogy 20 centis jeget kellett stílfűrésszel vágni. A víz igazából nem melegebb, most az időjárás miatt maximum 1-2 fokról, ha beszélünk, de én, ha jól tudom, akkor ilyen 4-5 fok körül van a víz, még most is jéghártya van a tetején. Nincs semmi kikötés nálunk, régebben egy olyan stég volt, hogy két bejárója volt, és akkor az egyiken volt a becsobbanás, elúsztunk a másikig és ki. Most van, aki csak az egyik lépcsőn megmártózik, van, aki lubickol, van, aki hosszasan fürdőzik. Idén is voltak olyanok, akik csak megmártóztak a tóban, de a bátrabbak úszva megkerülték a stéget, és így frissültek fel január 1-én.